Negyedik szakasz A királyné szobája Első jelenet Gertrudis Az asztalnál ül mély gondolatban. Az udvorníknak, aki az asztal megett áll, s egyik kezében egy már megolvasott levelet tart, a másikban pedig egy világtörténet könyvét kinyitva, a levelet kivévén kezéből feláll, megnézi, s ismét visszaveti az asztalra. Csak szúnyogok, csak szőnyeget nekik, Elég! Udvornik. Beteszi a könyvet, és néz a királynéra. Gertrudis. De hol van Otto? Törnek ő rá, mert öcsém. Az udvornikhoz. Már elmehetsz! Udvornik. Leteszi a könyvet az asztalra, s meghajtván magát elmegy. Gertrudis. Az ablakhoz menvén kinéz. Napest! Az asztalhoz megy, felvevén a könyvet, végigpergeti ujjain, s ismét leveti. Hogy nem lehet solon és likurgus asszony, immár kiháborgat megint. Második jelenet. Izidóra. Jövén távul meghajtja magát. Kegyelmes nagyasszonyom! Gertrudis. Leány, szerencse, hogy te vagy, megint büntetnem kellene. Kezét nyújtja. Izidóra. Megcsókolja azt. Köszönöm. Igaz, hogy rendelésedet tudtam, mivel be nem bocsájtatik még maga Melinda is. De egy kegyelmet jövék kikérni. Gertrudis. Szólj! Izidóra. Bocsáss hazámba! Gertrudis. Izidóra! Izidóra. Én ez országodba úgy jöttem be egykor, mint egy asszonyi szép érdemünkkel büszke leány, de az ma meggyaláztatott. Azért tehát e büszkeségem megmaradt darabját enged hazámba visszavinni még. Gertrudis. Ha hazudsz, leány! Izidóra letérdepel. Nem, Istenemre nem, nem! Gertrudis. Szólj! Izidóra. Szerettem Ottót. Gertrudis. Mit beszélsz? A herceget? Izidóra. Nem, Ottót a vitézt de a vitéz bemocskolá magát, s azért a büszke német lánya bíborost is megveti. Gertrudis. Leány, az én öcsémet? Izidóra. Azt. Gertrudis. Állj fel! Izidóra. Megteszi. Oly igen, szerethetém még akkor is, hogy megcsalt engemet, de már ma félénk gyilkossá leve. Gertrudis. Az én öcsém félénk gyilkos leve? Izidóra. Szemérmemet meggyőzve mindenütt nyomában voltam estve olta. Hogy téged, nagyasszonyom, Melinda mellett az álom elfogván, feküdni mentél. Előmbe jött lihegve biberach, s midőn lefektedett megtudta, kért, hogy menjek el Melindához, mivel italt adott mindkettőtöknek Ottó. Gertrudis. Ha! Izidóra. Én futottam, nem hozzád, mivel ez altató volt csak. Futottam Otto herceghez és Melindához hamar. Rendetlenül láttam kifutni onnét a herceget. Szemmel tartván alig értem Melinda ajtajához, amidőn egy durva lábdobogás riaszta fel. Gertrudis. No! Izidóra. Vállamat ragadta egy erős kéz. Bélökött Melinda ajtaján, s előttem állott bánkbán. Gertrudis. Megmerevedik, végre halkal mondja. A nagy úr? Izidóra. Melinda felsikoltva elhanyatlott. Én fagyva álltam, mint egy útazó az égnek első dördülésekor. Mindent kivallottam, melyért bezárt egy oldalszobába, szabadulásomért ott várakoztam hasztalon. Segítség után akartam az ablakon kiáltni, már, s én kacajt hallottam fel. Szemem világa elveszett. Hajnalban egy idegen szobában rajtam a kacaj. Iszonyú erőt éreztem karjaimban, és felszakasztám bánknak ajtaját. Gertrudis. Bánk itthon. Izidóra. Ó, királyné, ez gyalázat. Eresz hazámba, hiszen ez itt marad. Gertrudis. Otto. Izidóra. Kevés időre alattomosan megölte Ritter Biberachot. Gertrudis. Ezt is? Otto. Izidóra szerencsétlenségembe kezdem esmerni udvarod. Milyen mohón kap a gyalázaton, hogy gúnyolódjon? Gertrudis. Otto, Meránia! Izidóra. Midőn elvivé leányod a követség, engemet itten hagyattál. Gertrudis. Bertold nemzete! Izidóra. Jó, Berta, légy leányom anyja, mint én anyja leszek a tiednek. Azt mondád te akkor jó anyámnak. Ó, kegyes nagyasszonyom, hazámba vágy a szívem, és az ott vagyon, hol a holteste nyugszik annak, akinek az életem s lelkem felébredését köszönöm. Gertrudis. Dicső kinézésim! Izidóra. Nagyasszony, hidd el, királyi udvarodra nem vagyok én teremtve. Itt nekem hideg, lármás, világos minden, oly nagyon! Gertrudis. Izidóra! Izidóra. A magányosságnak édes ölében voltam én nevelve, ott tanultam esmerni egy jobb világot. Otto, Gertrudis. Átok át, fiú, ki örök mocsok közé keverted a hazádat. Izidóra. Ott fogok talán én megnyugodni, vagy könnyezni, elfelejteni. Gertrudis. Izidóra, jöj máskor el. Izidóra. Remélhetek? Gertrudis. Kezét nyújtja, anélkül, hogy elfordítaná egy helyről szemeit. Izidóra. Királyné! Gertrudis. Széjjel néz, s valami nagyon láttatik gondolkodni. Az egy halál! Izidóra. Mohón megcsókolja a kezét. Minden keserveinket előzi, és a sírban a sebek is mind begyógyulnak. Mosolyogj, remény! El. Harmadik jelenet Udvornik jön. Nagyasszonyom, Gertrudis. Egy futó pillantással. Jöjjön, Melinda, Udvornik. De, Gertrudis, elmerülve. Uralkodás, parancsolás, minő más már csak ennek még a hangja is, mint engedelmeskedni. Hát minő ez még valóságában? Egy Magyarországba, majd Poják, Podólia, aztán Velence, a kevéi Velence, Európa harmadába. Szédülni láttatik. Gyenge lélek, szédülsz? pirúj. Ha egyszer annyira segítne Endre fegyvere, semmivel se lenne szédítőbb, mint mostan ez. Eleven ebben. Törvényt kiszabni, és úgy lenni efelet miképpen a nap sok világokon. Csak ez is elfelejtheti velünk rövid éltünknek álmatlan sok éjszakáit. Az udvornikhoz. Ah, mégis itt? Udvornik, Mikhálbán jönne be erővel is. Gertrudis. Melinda. Udvornik. Jól vagyon. El. Gertrudis. Saját eszünket s akaratunkat a legostobáb köntösben is annyira szenté teremteni, hogy azt egy egész ország imádja. Önmagunknak az lehetni, aminek szeretjük, és másnak parancsolhatni, lennie az, aminek kell lenni, átkozott. Mitől foszthatsz meg Ottó, még tán engemet? Negyedik jelenet Melinda Hirtelen belép, megáll, merően néz. Ez a magyar királyné? Gertrudis. Kérdezed? Melinda. Úgy, úgy, ez a kevély király asszony. Gertrudis. Eszelős! Melinda. Hiszed, hogy reszketek? Gertrudis. Mi kell? Melinda. Mi? Kérdezed? Nem, nem, lehetetlen az. Gertrudis. Micsoda? Melinda hogy álmos a rabló. Gertrudis. Eszeveszett, megengedek. Melinda. Késő az immár. Ad vissza egy anyának gyermekét, ad vissza testvérnek testvéreit, ad vissza férjét egy tökéletesen megrontatott beteg lelkennek is. Gertrudis. Szánlak. Melinda. Köszönném, hogyha elhihetném. Nincs, aki szánjon, nincs, nincs, nincs. Midőn kifutottam a sárkány elébe, még bánkom se jött utánam, szegény. Azt vélte tán, hogy nála nélkül is elmenni tudnék lakodalomba. Ó, jaj! Fejét kezei közé szorítja. Gertrudis, megijedve néz rá. Ha, oh, Istenem, Melinda! Melinda, csak ne lennél az, ami vagy, megátkoználak. Ó, ti a szegény Melinda jó nevével majd egy egész familiát töröltetek az üdvözülhetők sorából el. Átkozza férjem azt az esküvést, mely engem hitves évéteve, átkozza a szerette gyermeket, mert a bolyóti Melinda szülte azt. Gertrudis, csenget. Udvornik, a nagyúr. Udvornik, bámul. Itthon? Gertrudis, siess! Udvornik, el. Gertrudis, szeliden. El kell az udvarunk hagynod, Melinda. Melinda. El, el. Helyes. Gertrudis. De minden lárma nélkül. Melinda. Semmit se félj, hogy pompásan hagyom el. Gazdagon jövék abba, és koldúsi módra költözök ki abból. Gertrudis. Szegény Melinda. Melinda. És te tudsz így szólani? Gertrudis. Kezét nyújtja a csókolásra. Melinda. Nem fogadja el. El ezzel a szennyes kézzel. Gertrudis. Melinda! Melinda. Nem csókolom, nem is csókolhatom azon kezet, mely útat nyithatott lelkem kirablására. Úgy de hát kiállhat a pestisnek ellene, hogy el ne terjedjen. Gertrudis. Te oktalan! Tudod, hol és kivel beszélsz? Melinda. Veled, koronák bemocskolója, aki megloptad királyi férjedet, kitépted kezéből a jobbágyi szíveket, áruba tetted a törvényt, nyomád a nyomorultakat, mártirrá tetted az erkölcsöt, és sírva fakad. Testvéri indulatból egy szentelen nyoszójának eltörése véget királyházban bordét nyitottál. Gertrudis az oldalajtón kikiált. Ah, asszonyok! Mikhál, szava kívül. Melinda! Melinda, térdre esik. Istenem! Ne hagyd bejönni őtet, csak ne most! Ne hagyd királyné! Elejbe mászik. Mind csak kérdezi odakin, miért sírok, s fehér hajával törölte könnyeit, hogy nem tudá meg tőlem azt. Ha benned emberi érzés vagyon, ne öld meg őtet öngyalázatoddal. Háborodva. Mondd, hogy a mennyegző két nyillövésnyi, az Bánk és Melinda. Gertrudis a bejövő asszonyokhoz méltósággal, de mégis valamennyire szánakozva. Vigyétek-e szegény tébultat el! Melinda. Minden ható, ments meg kerületétől minden tapasztalatlan szíveket. Mennek. Ötödik jelenet. Mikhálbán. Betör, néhány udvornikok visszatartják. Gyilkoljatok meg, hogyha sírva kell az ajtó előtt itt az igazságnak elaludni, amíg bébocsájtatik. Meg kell ezennel tudnom, hogy mi lelt, Melinda. Melinda. Férre, férre, eresszetek! Kiszalad, az asszonyok követik. Mikhál. Hurcoljatok hát sírva engem is! El akar menni. Gertrudis. Maradj! Int az udvornikoknak, kik eltávoznak. Hová ragadott indulatod? Mikhál, mi lelte húgomat? Miért szalad előlem el, mint atyát úgy szeret, és mégis elfut? Gertrudis, nem tudod miért? Szünet. Tehát miért kéreckedél be hozzám? Mikhál, ni, szinte elfelejtem, Istenem. A húgom és ez... Gertrudis, ez? Mi ez? Mikhál, követség. Gertrudis, micsoda követség. Mikhál, Ó, jaj, jaj! Az eszem, mint éjszakáim felzavarva van a környülállások boldogtalan örvényin. Hirtelen. Óráim kiszabva vannak. Csak egy szabadba fog kerülni, és az irtóztaton megindult sors golyóbisa más jobb nyomon fog hengeredni el. Tekínsd magad, tekínsd országodat. Gertrudis. Miért? Mikál. Hogy azt még kérdezed? Kezem reszketve tészem össze. Gertrudis. Talán miattam? Én nem reszketek? Mikhál. De én országodért, te reszkes éltedért. Gertrudis. Mit? Éltemért? Tán nem vagyok királyné? Mikhál. Légy hát azoknak anyja is, kik engem hozzád bocsájtottak. Gertrudis. Kik? Mikhál megütközik. Kik? Kik a hosszabbító névvel bélyegezték meg magokat? Gertrudis. Undokság, Mikhál. Úgy hittem, ezelőtt csak egy órával én is ezt, de kik már azóta elérték volna a célt, várakoznak kérésemre. Gertrudis. Pártos, Mikhál. Az nem vagyok, mert itt nem állanék. Ó, töltsd be kéréseket, s egyről egyig a lábaidnál láthatod. Gertrudis. Mi kérést? Mikhál letérdepel. Nézd, így fogok beszélni. Nem vagyok magyar, tehát nem is gondolhatod, hogy részrehajlás vagy haszon beszél belőlem. Ó, add vissza híveidnek azt, mit elraboltál! Gertrudis. Balgatag! Mikál. A nyugodalmat, békességet és az életem való gyönyörködést, a volt vagyont, a testi-lelki megelégedést, fazékok mellől a fát, ételekből a húst és ágyokból a szalmát. Gertrudis. Ha! Mikál. Mert bíz, ezt raboltad el, s odaadtad a saját hazádbéli udvornikidnak. Gertrudis felkapja a levelet, erősen megnézvén Mikált, ismét visszaveti. Csendesebben. Állj fel és beszélj, mint ember emberhez. Mikál feláll. De jobban is megmondhatom. Te ok nélkül bocsátád el hivataljaikból a magyar alatvalóidat, s tevéd helyekbe és lerontatád az ősi szép várakat, s odaadtad a tulajdon felegzetednek. Gertrudis, szünet után fél utálattal. Ó, nem ösmerette a magyart még. Mikál. sőt, igen, sem a megbántást, sem a jó tétemény soha el nem felejti a magyar, de főkép felegzetednek. Gertrudis, fellobban. Ősz ember, kik a békételenkedők? Mikál. Meg akarsz ijeszteni, pedig tekintesz ősz hajszálaimra. Gertrudis, s ha arra én tekintni nem fogok? Mikhál, megdöbben. Úgy elbeszélem, miért őszült meg így. Itt van az előjáró beszéd, áradó törölgeti. No, már jó éjszakát szívem végnyugodalma. Nem hinni látszol, stántoríthatatlan megállni, mint minden kevélyeszű. Gertrudis, úgy? Mikhál. Ez lopá el tőlünk mindenünket. Nem volt utolsó a bolyóti faj spanyol hazámban, és panzsunkon a taréos egyfejű sast esmeri régtől sok ellenség. Már férfiak valánk öcsémmel, amidőn anyánknak született ez a melinda. Szép volt, mint az erkölcs. Akkor szült nekem is egy fiat feleségem. Ó, ti szép napok, ti édes éjszakák! Ehol jövének egyszer a mohádik, és a maurusok hatalma a spanyol földön megint egészen eltenyézett. Minden csak azt kiáltá. A mohádik! Nem messze vannak a mohádik! Én szunnyadtam, és... de hát, ha csak mese! Mondá az én nehezen hívő öcsém. Így egyszer egy boldogtalan éjszaka elvette mindenünket, nemzetünket, barátjainkat, ős bolyótot és elfolytódik. Egyetlen egy fiamat, reményemet, lelkemnek egy gyönyörűségét virágzó ifjú korában. Boldogok szülőink, kik már előre elköltöztek. A hajam kitépve futottam a halál elől, mivel Simon megölt fiamnak a testével oldalam mellett futott. Nem akarta eltemetni, mert sohasem hitte, hogy meghalt. De ah, Midőn Melinda elfáradván jajgatott a test felett, midőn erőtlenül én ott feküdtem, és ő gödröt ásott. Gertrudis. Ember, ledőlsz, erősödj! Mikhál. Majd, igen. Tenyerével mázolgatván legörgő könnyeit. Fájdalma meghaladta a saját fájdalmamat. Kezével véste a sírt, mintha csak maga akart volna abba belé feküdni. Így találla ott bennünket egy magyar, ki Elmerik királynak a spanyol konstanciát vivő követségéhez tartozott, Kunrád a nagyúrnak édesapja. Alig tudták Simont felvonni onnét, fájdalma meghaladta a saját fájdalmamat, s én azt mostan neki hálaadatlansággal... Gertrudis belevág szavába, Egyike a pártosoknak. Mikhál. Hát kimondta azt? Szegény öcsém, én voltam árulód. Gertrudis. Fedezd fel őket. Mikhál. Hallgatásra tettem le esküvésemet. Gertrudis. Hát mégis egy az összeesküdtek közül. Mikhál. Fiam, sírjára esküszöm, hogy nem vagyok de ők mohón kívántak bánni a dologgal, és Melinda volt eszemben, kértem, hogy addig csak halasztanák, míg nem beszéllenék veled, hanem meg kell -e esküdnöm, hogy egyikét sem árulom közülök el. Gertulis. Első hited mindig királyodé. Udvornik! Udvornik belép. Őrizetet! Tüstént Simon bán elfogadtasson! Udvornik beszólítván őrzőket elsiet. Mikhál. Ha megtalálják ezt látni, Gertrudis, lássák és írtózzanak, Gertrudis ingadozhatatlan áll. Vigyétek! Mikhál, engem? Asszony? Gertrudis, Eztelen, Nem fogsz talán csak átkozódni, hogy az éltemet kívánom őrzeni? Öcsét kivalja majd, gúnyolva, mivel, hogy ő nem esküdött meg. Ah, így megcsalatva saját teremtményemtől a magyar se tette volna ezt. Vigyétek! Mikhál, néhányszor előre vont hajfürtjeit nézvén, visszaveti. Ősz fejeme, így alázat! Ó, Simon! Gertrudis, hisz őtet átkozhatod! Mikhál, magát rendbeszedvén. Fiamnak sírja mellett fájdalma meghaladta a saját fájdalmamat. Jó éjszakát! Te nagy sorsodban elvakult kevély eszű, reszkes szerencséttől. Jó étszakát! az őrizet közt ellézeng. Gertrudis, merően néz utána. Reszkessek a szerencsémtől. Miért? Gertrudis a szerencsétől legyen reszketni kénytelen. Udvornik bejön. A nagyúr, Gertrudis, gyöbög. Nem még. Jöjjön, udvornik el. Gertrudis, szerencsémtől, kinéz az ablakon. Vitézi módra mész le szép nap. Ah, Holi halál! Eredj, eredj! Utól nem érlek, én csak asszony vagyok. Hatodik jelenet Bánk belép morogva. Helyessen, Istenemre, az! Itt van Melinda, azt mondáti borc, Gertrudis remegve néz a földre. Bánk, a nagyúr! Bánk, parancsolt a királyném. Gertrudis, én é? Bánk. Igen, Gertrudis. Vagy úgy, igen. Bank. Parancsolj, Gertrudis. A hitvesed, Bank, miféle hitvesem? Gertrudis. Nagy úr, Bank. Való, hogy én házas vagyok, de hitvesem nincsen. Gertrudis, egy ideig nézi, végre elsiet. Bank. Kardját félig kirántva. Jó angyalot susokta ezt neked. Tiborc, Tiborc, Tiborc. Ki bánk jött és leghátul maradván, csak egy szegletben vonja meg magát, skucsmáját gyömöri. Uram, iszonyú ezen hideg magadviselete! Bánk. Nagyra vágyás, büszkeség, kecsegtetés, hízelkedés csupán, csak csillogó fények, s hogy mégis az asszonyt becsalhatják a bűnfenék nélkül való mocsáriba. Lelkemre mondom, a nevelésnek egy jó magva sem maradt szívekbe meg, mivel hogy a növésekkor tüzellő indulatoknak pestis kifújja mind. Szegény, szegény, de szánni méltó teremtmények. Hisz esmerem én gyengeségteket, de hogy így nagyon kilégyen a romlandóságnak azt tétetve, nem hihettem még soha. Előttem, esküszöm, szentebbek is lesztek ti, mint egy jó fiúnak a szülőitől maradt erekje. A lehelletem fogom mérsékleni, nehogy törékeny erkölcstök világit lelökje. Asszony, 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 és ők ezt tudák, ezt ők is jól tudák. Mégis vasas marokkal körmölének a pókhálóba. Meg fogok tán nem sokára nektek fizetni, jó név gyilkolói, egész szegény nemzetségem megölt nevébe kívánok majd számadást. Ó, semmi sincsen oly gyalázatos, mint visszaélni az asszonyi gyengeséggel. Az alkotónak szentségébe betörés ez, és kigúnyolása, hogy a legcsekélyebb férgecskének is teremte oltalom fegyvert, csupán az asszonyállatról állatról felejtkezett el. Tiborc az ugjában térdre esik. Uram, bocsásd meg, mert nem tudja, mit beszél. Tudod, hogy ájtatos vala mindig, hatán asszonyt nem ismert volna, úgy ő angyal is lett volna földeden. Gertrudis jön Melindával. Itt van! Bank, elfásulva. Melinda! Melinda! Köst be fejem, Bánk! Felkiáltva. Gyermekem! Gertrudis. Nagyúr, úr, add vissza azt anyjának! Bánk. Anyjának? Melinda. Hol van Soma? Bank. Biztos helyen. Melinda. Megölted? Gertrudis. Istenem! Bánk eliszonyodva. Hién a szívet vélni az atyában? Hirtelen kimutat az ablakon. Látjátok azt az őszembert? Gertrudis. Ha? Elfordul. Melinda. Bátyám! Bánk. Tömlöcbe vettetik. Melinda. Kezén él a fiam? Bánk. Ott, ott, az elhanyatló nap nem áld oly tiszteletre méltó fényt maga körül, miképp ezen öreg fejér hajfürtjein sugárol. Ó, királyné, tekints, kikérlek, nézd, hogyan döcög, csak egy tekintetet. Így megy egy király, ki elvetette a királyi pálcát, mivel hogy azt becsébe nyomorultnak találta. Szemeit törli. Mikhál, látod-e vizet? Gertrudis, bosszús elkeseredéssel. Távozzatok! Bánk, jobb bágyaid vagyunk. Meghajtván magát elindulnak. Gertrudis, bánkhoz. Maradj te! Bánk, falhoz tántorodva. Vége, vége már neki. Tiborc, vezest hát asszonyod. Soká nem kések én is, úgy éj jó királyném. Menj, menj, Melinda, ezen becsületes paraszttal, és ne szégyeld el magad. Ő Jáderánál egykor igen sokat tett. Menj csak! A nap elnyugtával az örvendezők is elnyúgodnak. Melinda ki érzéketlenül látván mellén lévő pántlikáját tépegeti, végre leveti a földre. Elhervadnak a mennyegzőben, Kiholt az atya átok? Ó, bánk, látlak megint? Bánk, szorulva. Megint? Melinda. Igen, megint, mély síromon túl a halál szép halvány angyala, meg fog mutatni megint. Gertrudishoz féleszelősködéssel. Ne vetsz, te kis ártatlan! Ó, vesd le koszorúdat. Az öröm csak egy pillanatnak szülöttje, s anyjával együtt meghal. Éj! Az Isten bocsássa meg, mit oly istentelen cselekedtetek vélem. Nem volt italtok méreg, de elszárítál lelkemet. Bánk, jöjj hamar! Bánk öleli. Köszönst helyettem, ősi váram, vezessen békével szerelmem. Sies, Tiborc! Melinda. Rebegve tényferek kifelé. Bánk, jöjj hamar! Csak egy-két nyillövésnyi, jöjj hamar! Tiborc, elvezetvén az égre tekint. Hamar! Hetedik jelenet Gertrudis, szünet után. Bank itt maradt? Bank. Igen, Gertrudis. A megsértett vagy a sértő? Bank. Igen vagy nem, csak egyre megy, Gertrudis. Adj számot, Bank. Én? Gertrudis. Te, mint egy éjjeli tolvajövél foglalatosságaidból az udvarunkba vissza. Illik ez? Bank. Nem, Gertrudis. Te rangodat, sőt önnön rangomat megmocskolád. Hát ez illike? Bank Nem. Gertrudis. Leventa, egy ártatlanságot elzárván gyalázatba kevertél. Becsületé ez? Bánk. Nem. Ó, az én becsületem Melinda elbúcsúzásával elbúcsúza. Mikhál és fiammal elzáratott. Ha még mi megmaradt, ezernyi sok szegény között hazámban felosztva van. Minek az is? Gertrudis, méltósággal. De tűrtes magad? Bánk. A becsületes kínosztatik, megostoroztatik, kipörkölik szemeit, s minden kitelhető csapást kiált, akkor törik kerékbe. És így, ha későn is, megismeri, hogy ugyan becsületest kell játszani, de valóban lenni mégis oktalanság. Minő dicső ellenben becstelennek a sorsa, csak hogy tudja a közönség jó véleményét meghódítani. Akkoron azonban, hogy a becsület álorcája mellett büntetetlen, elkövethet undokságokat, vakon a hír legemberebbnek szenteli. főhivatalra lép, ottan rabol mindent el a szegény bohóktól, ahol akarja. Minden emberek vele óhajtnak egybeköttetésbe lenni, gazdag s hatalmas léte barátinak lehet javokra. Sőt, a mennyet is gyakorta úgy megnyerheti részére, gazdagságából kitelő több áldozattal, hogy sokkal becsesebb lesz még előtte, mint az a szegény becsületes, ki semmit sem tud adni. Gertrudis. Istentelen, távozz! Bánk közelebb lép. Nem, avagy azt hiszed, hogy nem maradtam volna itt parancsolásod nélkül? Meg lehet magában. Tán nem maradtam volna mégis itt. Nagyasszonyom, Melinda helyet köszönni kell. Gertrudis. Jobb bágy! Bánk. Nem úgy van, asszonyom. Én urad spírád vagyok, míg a király odalészen királyod is vagyok. Gertrudis. A csengetyűhöz akar nyúlni. Bánk. Elkapja, zsebébe teszi. Gertrudis. Udvar! Bánk kardját félig kirántva. Egy szót! Ülj le! Hasztalan kiátsz te most, mert nem szabad bejönni senkinek is. Úgy parancsolá Bánkbán, Magyarország királya. Gertrudis. Bánk! Bank Bejártam az országot, és mindenfelé csak az elbúsulást találtam. Udvarod átkozza minden és hazád fiit. Szerette jó királyunk Endre. Hogy fogod találni népedet? Poják országot elnyered, stán a magyar veszted helyette el. Midőn te legelőször, asszonyom, hazánkba jöttetek, a békességnek édes istene Pannóniára monda akkoron egy átkot, és a romlás angyala mormogta azt áment. Gertrudis. Ember, azt mondom, ne törj túl a korlátidon. Bank, Egy szájjal, egy lélekkel azt kiáltál minden magyar hozzám. Ez egy nehány keserves esztendő alatt magyar törvényeink magyar hazánkon úgy fityegnek, amik éppen egy pellengér oszlopra állított a mocskos tettinek táblája. Gertrudis Ó, hazug! Miért nem úgy szól a hír tehát? Bánk A hír csak esztelen kongás, ha a hordó üres, leginkább kong. Mégis a hír a királyi szék fő belje. Ennek oltárára kész a magyar lerakni mindenét. Való, hogy azt is a dicső udvornikit emésztik el, de hangzik is az ország négy része megdicsértetésétől a bőkezű adakozóknak, Gertrudis elbámulván. Talán úgy? Bánk. Vak voltam én is udvarodban, de már látok. Egykor egy öreg paraszt akadt előmbe, szárazon evé a megpenészedett kenyért. Igaz, s hív szolgája volt hazánknak, mondja, negyven esztendeig, de nyugalomra ment. Miért? Helyet kellett csinálni egy hazát fiának. Összecsapja kezeit. Istenem, Istenem! Egy tiszteletre méltó ősz kezébe, negyven esztendeig való szolgálatért, száraz kenyért nyújtasz magyar hazám. Tűrt szegény, végtére egy követ hírül hozzá, hogy itt mikesnek álköntösben visszajöttem és találtam, nyögve. Ó, többet is, mint sem remény leheték. Azt büszke lélek, fel nem érted észszel, hogy gyermekem, miért Adám amaz öregnek? Asszonyom, ha útam innen hóhér kezébe vinne engemet, Gertrudis. Elsárgulva támaszkodik az asztalra. Bánk, ugyan ne gondoskodjon egy eszes atya gyermekéről. Gertrudis. Székébe rogyik. Bánk, mit akarsz velem? Bánk. Te engemet magadhoz hívatál, szikrát okádó vérem égtelen dühében. Itt előszobádban láttam, mik hát gyalázatán kesergeni. Ó, egy tekintet, mely az ördögöt magát is arra bírta volna, hogy egy megszorult szentet segíteni siessen. Így, Odaadtam a fiam, mert tudom, hogy ő előbb saját kezével megfojtja kedves húga gyermekét, mint sem, hogy azt csak tőle elvegyék is. Gertrudis. Itt is talán hibáztam még? Bank, Neked csak egy szavadba kerülne, mégis a hitszegést előbb valónak gondolád. Neked csak egy kicsiny reményt vala szükség hazudnod, egy csekély ígéret a zendülést elnyomhatná. De az erőszakos rimánkodás szokatlan nálad te híveidnek a porig alázatosakat véled, kik úgy mosolyganak, miképp parancsolod. Nem látod azt, hogy többnyire a saját hasznokra egy kalitkát építettek a büszkeségeden, hízelkedéssel, hol elveszel? Gertrudis. Ha úgy találna lenni, Bánk, azt képzeléd, hogy Isten vagy, mivel letérdepeltek híveid, midőn a láncokat reádrakták? Magyar nem volt neked soha embered, mivel hallatlan Endre idejéig az még, hogy a teremtőjét kivéve más előtt is térdre essen egy magyar. Gertrudis, ha a királynak hitvese nem nyer is alatvalójától becsületes magaviseletet, add meg azt Leventa egy asszony személynek. Bank aki nem érdemes, hogy a szerette jó királyom áldott szívét kezében tartsa, aki lábat áld a bujálkodónak is tovább az áldozatra így tekint le. Ő holott nem érdemes, hogy a szíját megoldja, mert kenőcsli testét, lelkét. Gertrudis, megsértett büszkeségének legnagyobb dühével felugrik. Gonosz hazug! Kitette azt? Légy átkozott Melindáddal, legyen örökre átkozott az a kölyök, ki gyalázatomra szült Meránia. Bánk. Melinda jó nevét te hagytad az udvarnak a nyelvére tenni. Légy most Isten, s hitest elvélek, hogy Melinda bánkbánra érdemes. Úgy letérdelek s imádlak én, kit ők nevetnek. Gertrudis keserűen. Úgy? Csak hadd nevessenek hisz a hasonló történet életünknek azon szokott és kedves ízetlenkedéséhez tartozhat, amely megnevettető már úgy születtünk, mint a szegény emberbarátaink kárán tapsolók. Hiszen ha hét az utcán hétszer elesett, azon szint annyiszor kacagjuk magunkat el. Komoran néz bánkra. S a szánás akkoron jön csak, midőn látjuk, hogy egyike többé felállni nem tud. Bánk. Szörnyeteg! Kész lennél te is kacagni? Gertrudis Kiált. Emberek! Ottú az oldalszobából jön. Néném, az Istenért! Megijedve. Bánk-bán! Visszaszalad, specsapja maga után az ajtót. Bánk! Hasztalan igyekezvén a bezárt ajtón utána rontani. Ha! fattyú! Hogy a dühösség, mely a testemet emészti, százezer mértékbe fussa el lelkedet! hogy a kín a maga egész minéműségében csekéség legyen tulajdon kínaidra nézve. Az ételednél undorodásba jöjj, és férgesedjen az italod. Gyötörjön éjséged annyira, hogy a sírból a halottakat kívánt kirágni. Elcsúfittatott árnyékon mindenütt kövessen, és véresen álljon ott, ahol lefekszel, ott, ahol felébredsz. Örökre átkozott légy, átkozott, és átkozott a hely, melyben születtél. Gertrudis. Ottó megjelenésével undorodva rogyott székébe, majd az ablakhoz szalad. Végre használni akarván az alkalmatosságot, el akar sietni, de Bánk utolsó szavára, mint egy tigris neki dühödve tőrt kap, és Bánkba akarja ütni. – Hitvány! Ne bánst hazámat! – Bánk. – Én? – Kerítő! – megfordulván kitekeri kezéből a gyilkot. Gertrudis. Sikoltva fut az asztalig. Bánk. Utoléri és agyon szurdája. Sziszeg, sziszeg, kígyó, te itt maradtál. Gertrudis, lerogy. Ah! Oh, bank. Bánk. Merően áll, reszketve egyenesíti ki ujjait, a törkiesik kezéből, melynek zördülésére felied. Vége. Volt, nincs. De ne tapsolj hazám. Ni, reszket a bosszú álló. Kívül zörgés, stöbb kiáltás. Hamar! Bánk. Megijedve néz az ablak felé ki. Örvendj becsületem! Lemosta mocskod a vérkerestség! Ó, Melinda! Ki? Ki a tető mindjárt reám szakad? Elváncorog. Gertrudis. Fel akarna emelkedni. Meghalni? Nem királyi széken? Ah! Oh! Nyolcadik jelenet Miskabán még kívül kiált. Mensd meg magad, királyné, pártütés, ezt mondta a haldokló. Bejön. Istenem, késő! Gertrudis. Nem érdemeltem, gyermekek, hol vannak a gyermekeim? Még ne is láthassam őket. Endre, gyermekek! Miska, kezei közé szorított süvegét az ég felé emelvén. Uram teremtőm, hallatlan Magyarországban így eset. Gertrudis. Ottó! Kívül lárma, verekedés. Miska. Zendülés! Ottó. Berohan. Gertrudis! oltalmaz, Megölnek! Ó, jaj! Ordítva, hogy mellém időn meglátja. Gertrudis! Gertrudis. Elfordított ábrázatát a földhöz nyomja. Ottó! Ottó! Gyilkosom! Miska. Ottó! Ottó! Nem az! Nem az! Miska. Nagy királyné! Így kell kimúlnod! Gertrudis. Így, ártatlanul. Meghal. Peturbán, kívül. Az egész nemet kiírtsátok. Miska. Mit? Az egész nemet? Hol vannak a királyfiak? Velem légy, Istenem, segíts! Azoknak élni kell, megmenteni meg kell, kik egykor királyai lesznek fiamnak, unokáimnak is. Elsiet. Ottú, Vígy magaddal, Gertrúd! Biberach, miért nem követtelek? El akar szaladni, de szembe jönnek Petúrbán, Simonbán, békételenek. Kilencedik jelenet Petúr Megállj! Ottó Visszaszalad, s Gertrúdiszra borul. Segíts! Simon Én nem megyek tovább. Hol van Melinda? Petúr Erősen fújva néz Gertrúdiszra. Elég is. Itt hever már, s a dühös tenger magát örömmel engedi egy kis gödörbe elszorítani, csak ottan is zúzhassa a hajókat. Ottó megragadván felrántja, s egy békételenhez lódítja. Fel innen, ördög! Úgy is számtalanszor térdepelve sírva itt az emberi szeretet, de senki sem nyitott neki ajtót. Keresztények valának ők, kik csak túl szemléltek az imádtatott keresztre, látni, hogy ők is miképp feszegethessék az embert először elrabolván mindenét. Kívül kürtölés, lárma. Simon. Mi az? Solommester. Kívül. Ti csillapítsátok! Ottó kiáltva. Szabadság! Petúr. Kínokra hurcoljátok! Ottó. Kétségbe esve, midőn vinni akarják. Ó, hogy oly írtóztató legyen majd sorsotok egykor, legyen bár akkor, amikor, hogy a meráni csontokat síratva a földből is kaparjátok ki, s mint megannyi szent erekét légyetek imádni kénytelenek, s hogy minden elszánt törekvéstek önvédelmetekre olyan sikernélkül való legyen, mint kínozásom után esenkedéstek. A bánk által elejtett tört felkapja, s magába akarja ütni. Petúr, elkapván tőle kitekint. Vágjátok össze! A királyi nép! Solom. Berohan katonákkal. Alattomos királyi gyilkosok! Viaskodás. Petúr. Hazudsz, hazudsz, istentelen gyerek! Sohasem alattomos a magyar! Ottó. Szabadság! Gertrudis, engedj meg! Hisz elűz Magyarország! Elszalad. Petúr. Kivágván magát kiált a társainak. Kövessetek! Solom. Dühösen utána fut kiáltván a katonáknak: Kövessetek! Függöny!